hogyha én nem adom meg neki az esélyt, hogy ez a zsákmány ösztön előjöjjön, akkor nekem van több esélyem. Vannak-e olyan fajták, vagy olyan típusú kutyák, most ha úgy általán mondjuk bull típusú kutyák, vagy pásztor kutyák, stb. Amikkel különösen kell vigyázni, vagy amiknek a támadása esetleg veszélyesebb lehet, mint más típusú kutyáké, vagy igazából ilyen nem létezik, az adott kutya elrontottsági fokától függ, hogy milyen egy támadás. Nyilván az erő az egy fontos tényező. Meg ne kiabálj már. Miért kiabálsz? Miért szólsz bele? Hogyha azt nézem, hogy mondjuk egy kutyaiskolában melyik típusú kutyával van a legtöbb probléma, és elmegyek több kutyaiskola vezetőt mondjuk megkérdezni, vagy trénert, akkor szerintem nagy egyetértésben azt fogják mondani, hogy vizslák, labradorok, akármilyen meglepő. Mert hogy iszonyat nagy dominanciával rendelkeznek, pöffeszkednek, és nehezen tolerálják a többieket, folyamatosan rivalizálnak, tehát velük van a legtöbb probléma. Ezzel nem lehúzni akarom se a golden, se a vizslát, semmelyiket, hanem egész egyszerűen nagyon sok probléma velük. Sokkal kevesebb a probléma német juhászokkal, vagy a bull típusúakkal. Tudni kell őket kezelni. A bull típusúaknál ugye óriási nagy a zsákmány ösztön nagyon soknál, de nagyon soknál nagy a tűrőképesség is. Nem véletlenül használják őket nagyon sokszor terápiára is. Lehet húzni, nyúzni őket. Viszont van a másik fel, amikor túl teng benne az energia, és már annyira nem szeret, hogyha húzzák, nyúzzák őket. Tehát megfelelő határok, keretek között mindegyik nagyon jó tud lenni. Egy palota pincsi nagyon agresszív tud lenni, csak ekkora szája van, és az is ilyen. Tehát, hogy nem ugyanaz, mint amikor ott állok egy dobermannal szemben, és van ekkora feje. Tehát, hogy egyedfüggő, gazdifüggő, és helyzetfüggő az, hogy ő mennyire mer ebbe belemenni. Nem véletlen van az, hogy a katonaságnál nagyon szeretik a német juhászt alkalmazni, belga juhászt alkalmazni, mert hogy könnyen váltanak gazdát, és ha már kereső munkára nem annyira jó, de még járőrözni még jó lehet. Tehát, hogy sok mindenre alkalmasak, jó kutyák, és nagyon jó lehet őket alkalmazni. De hogyha bármiből is túlzás van, és mindegy milyen típusú kutyáról beszélek, túlteng a kötődése, túlteng a félelme, túlteng benne az, hogy aportírozzon, akkor mindegyikből baj lehet. És akkor miért is vannak az agresszió? Beszéljünk az agresszióról, milyen fajtái vannak, és mitől lehet ez agresszió, és bármelyik állatnál előfordul. Tehát első például egy félelmi agresszió. Mi is az a félelmi agresszió? A félelmi agresszió lehet ilyen pici kutyában is, és ilyen nagyban is. Attól függ, hogy az idegrendszer mennyire erős. Szokták mondani, hogy a szegény kutya biztos bántották, mert a menhelyen vagy a bárhol. Nem kellett ahhoz bántani, hogy az idegrendszer gyenge legyen. Egyszerűen megszületett, és egy gyenge, félős idegrendszerre születik. Egy félős idegrendszerű állat nagyon sok bajt tud csinálni, mert rálép a gyerek odakap, mert alvás közben átesnek rajta odaharap, mert az ő félelmeitnek ez a megoldó kulcsa, hogy így védekezik, hogy kitacsattok, támad és harap, mindaddig, ameddig meg nem mutatjuk neki, hogy ennek van más megoldása is a félelmének. Tehát ez egyszer a félelmi agresszió. Van a dominanciából származó agresszió. Mint amit mondtam, vizsla, golden, hogy egyszerűen mutatja magát folyamatosan, és nem csak a kutyatársaival, az emberekkel is, hogy figyelj, én vagyok itt a Jani. És a dominanciából származó agresszió is kezelésre szorul, és az is tud problémákat okozni, akár emberre, akár másik állattal. Territoriális agresszió, már beszéltünk róla, védi a területét, genetikailag benne van. Az összes nagytestű pásztort nem kell tanítani, lehet, hogy a kutyaiskolán nem őrzővédőznek, de elmegyek a házhoz, és nem tudok bemenni, és nem kellett arra tanítani, 2 éves lett a kutya, és őrzi magától a területet. Szuper, mert erre találtuk ki, csak akkor, ha megveszünk, akkor tudjuk, hogy az erre való. Akkor például van egy élelemféltés, egy kölyökféltés, és ami nagyon sokszor találkozunk vele, főleg kutyaiskola szinten, a kommunikációból származó agresszió. Mert a szocializáció nem volt meg, nem tudnak egymással jól kommunikálni kutyakutyával, emberkutyával, hiányzik az a része,
és kvázi a félelem tárgya is, és félreérti a mondandókat. Na most ez oktatók szeretik, könnyen kezelhető egy kommunikációs agresszió, egy félelmi agresszió nehezen, egy domináns agresszió, dominanciával szerint megint egy más dolog, a territoriális agresszió meg szintén meg kell korlátozni, hogy itt használd ezt az agressziót, de hogyha ott leültetlek, akkor ott ne, mert hogy az nem az. Tehát, hogy ezeket az agresszió formákat külön vettük, csoportosítottuk, megnézzük, akkor már mindjárt jobban el tudunk tájékozódni. De bocsánat. Nem. Hogyha, érted? Tehát, hogyha nagytestű pásztorról beszélünk, és kutyaiskola szinten beszélünk, akkor annak az oktatónak, az iskola szinten, annak nagyon képbe kell lenni, hogy ez egy nagytestű pásztor, mert az nem akar annyira elfogadni kaját, nem akar annyira játszani, nehezen motiválható, nem függ az embertől, és hogyha őrzővédőre akarom tanítani, teljesen más a harcmodora, mert ő neki az életébe kerül, hogyha megfogja és megtartja, neki oda kell csípni és elugrani, és neki az a harcmodora. És nagyon sokan ezt elfelejtik, hogy hát ez nem olyan, mint a német jász, hogy meg nem is kell, hogy olyan legyen, még miért is kellene. Hiszen neki, hát az abba a pillanatban kivonja az egész genetikáját, tehát hogy nincs értelme neki olyannak lenni, neki ez a minden állatban és emberben van egy genetikai kód, ami a túlélés szolgálja. És a kutyáknál nagyon jól látszik, külön a fajtáknál is, hogy mi az, ami az ő túlélését, az ő egyetfejlődését szolgálta itt ezen a hosszú domestikáció alatt, hogy ez erre lett, ez arra lett. És hogyha egy kicsit is tudjuk, akkor már ez segít a fajta választásba. Tehát mondjuk megveszünk a vizslát, gyönyörű magyar vizsla, de jó, legcukibb, legokosabb, szuper. Miért rúgat a panába? Hát mert ugye, hogyha megtalálta a vadat, és a gazdája 3 kilométerre van tőle, az erdő közepén addig fog ugatni, még a gazdája meg nem találja őt. Most elmegyek otthonról, akkor hogyha addig fog ugatni, még a gazdám haza nem ér, meg nem talál. Tehát, hogy azért ezek nagyon összecsengnek, és hogyha ezt nem tartjuk figyelembe, nem néztünk utána, nem kértük egy szakember véleményét, akkor nagyon sűrűn bemeltünk egy olyan zsákutcába, ami nem annyira lesz kényelmes se nekem, se a szomszédoknak, a környezetemnek, és nehogy Isten, még harapás is lehet belőle. És az erdélyi kopóról még csak nem is beszéltünk. Ugye? Igen, tehát például egy nagyon jó kutya lehet az erdélyi kopó, nagyon jó, nagyon szeretik is sokan, egy gyönyörű, szép kutya. Nemrég dolgoztam is velük egy történelmi filmbe, amiben dolgozunk, egy vadász jelenetnél, szuper, de azért nagyon sokat kell melózni vele, hogy az számomra kényelmes legyen, hogy mindig visszajöjjön, és hallgasson rám, és minden. És vannak olyan kutyák, amelyeket meg szinte nem is kell foglalkozni az, hogy visszajöjjön, mert nem is akar elmenni. Tehát, hogy sokkal nagyobb a kötődés az ember iránt, csak egy kicsit utána kéne járni. Az a furcsa, hogyha az ember elmegy autót venni, akkor általában kikéri az autószerelő véleményét, hogy mi is legyen, hogy nem annyira van meg a kultúránkban az, hogy kutyát megyek venni, akkor kikérjem a véleményt. Mert vagy az állatorvossal beszélünk, vagy a legközelebbi tenyésztő barátunkkal. A tenyésztő nyilván a sajátját fogja javasolni, az állatorvos meg állatorvosi szempontból fogja a jó esetben megoldani a problémát. De hogyha elmegyek egy másik csoportosítás felé, például a kóborkutya, hogy hányféle típusú kóborkutyát próbáltunk mi csoportosítani, ezt biztos lehet még másképpen is. Úgyhogy az egyik, amikor konkrétan kirakták. Tehát valahol kirakták, hogy ez már nekünk nem kell, nem vitték el a menhelyi, kirakták, ne találja haza. A másik, hogy véletlenül elveszítették. Én tudom, én a parkolóba kiugrott a kocsiból, mire megkerült az épületet, azt hittük, hogy arra szalad, és akkor elment az autó, és meg egyedül maradt. Tehát, hogy van a véletlen elveszítés, van amelyik kijár otthonról, és nincs bele a gazdája, és rendszeresen kiszökik és vissza, és van az, amelyik mondjuk kóbornak született, mert már az anyja is kóbor volt, és megellett, és előfordul, és nem találkozott emberre. Most, hogyha négyet összevetjük, akkor elgondolkodhatnánk, és szavazásra is lehet bocsájtani, hogy vajon melyik a legveszélyesebb ezek közül. És akkor, hogyha megvilágítjuk, akkor mindjárt ki is derül. Ha kirakták, akkor az ország emberhez kötődött szokott, és embertől kapott enni, inni, biztonságot. Tehát valamiért ő vissza akar menni az emberi társaságba, mert ezt tudja. Ő nem tudja, hogy vadászni kell a nyúlra, és föl kell törni a jeget télen, ha inni akarok. Ő azt tudja, hogy az embertől kapok enni, inni, meg fekhelyet, és valahogy vissza akar kerülni. Még akkor is, hogyha csalódás, hogy ott hagytak
nincsenek ilyen bonyolult érzelmi dolgok a háttérben, számukra ők nagyon egyszerűen gondolkoznak, tehát szeretnének visszajutni az emberhez. Bemegy a városba, és megkeresi a legforgalmasabb helyet, ahol esetleg a bolt előtt kap enni, vagy az iskola előtt a gyerekek az uzsonnából adnak neki. Amelyik véletlenül elszökött, ugyanez. Embernél szocializálódott, kapott enni, inni, valahogy csatlakozni akar emberhez nyilván, és nem az agressziójával tud az emberhez csatlakozni, hanem a kedvességével, vagy a türelmével, és befekszik a áruház bejáratába, és akkor megvárja, még egyszer csak érkezik valaki, aki elviszi. Az, amelyik a vadonba született, szokták mondani, hogy az nagyon veszélyes. Ha jobban megnézzük, nem kapott az embertől semmit. Semmi, se inni, semmit. Az anyjától kapott az embertől, nem. Az ő szocializációja, az megtörtént az ember nélkül, tehát kukázott, evett, amit tudott, és így valahogy felnőtt, és pont úgy fog viselkedni, mint egy őz, mint egy róka, meglátja az embert 50-100 méterre, és úgy elkezd szaladni. Nála ez lesz a kód, ami a túlélés szolgálja, nem szabad az ember közelébe jönni. Az ember általában nem is tudja ezeket a kutyákat megközelíteni, ha csak nem annyira ott valahol a városban olyan lakott területen, hogy nem kapott semmit se az embertől, elmegy mellette, de nem foglalkozik vele. Vagy ha nem Bukarestben sétál. Vagy nem Bukarestbe, mert hogy ott vannak az utcákon, de ha már akarok tőle valamit, meg akarom fogni, pórázra akarom venni, vagy beszorítom, meg fog harapni. Tehát ugyanúgy fog viselkedni, mint egy vadállat, hogy ne érj hozzám, ne nyúj hozzám. Nyilván a kaját elfogadja, de ő tulajdonképpen nem vár semmit se, és nincs is igazán miért agresszívnak lenni. De az, amely kutya, és most, hogyha Magyarországon maradunk, mert a környező országokhoz képest mi kóborkutya kérdésben igen jól állunk, tehát a környező országokban a veszettség kérdésben is igen jól állunk, tehát mi egy ilyen védő pajzs vagyunk itt Magyarország, tehát ha megnéznénk a kótát, hogy mennyi veszettség van a környező országokban, akár Románia, Szerbia és a tovább megyek, mi ebbe elő vagyunk, és nagyon, nagyon jól állunk, tehát hogyha Magyarországot veszem, akkor az a kutya, amelyik kijár a kerítésen, miért is jár ki? Nem mozgatták meg, rossz a kerítés, unatkozik, le kell vezetni az energiát. Kimegy, az első fát lepisíli, már az ő területe, aztán az utca végét is, már az ő területe. És joggal mondhatja azt, hogy te itt ne sétálgassál. Tehát nyilván, hogy a legveszélyesebb kategóriába kell sorolnunk azt a kutyát, amelyik kijár és visszamegy. Van mit ennie, van hol aludnia, van biztonsága. Hát mitől nem mondhatná, hogy az utca az enyém? Mitől ne válthatná be a territoriális ösztönét, hiszen az az övé? És amikor elmegyek egy ilyen tanya előtt, egy ilyen utcába, vagy egy ház előtt, és nyitva van kapu, és kint van, na igen, ott nagyon oda kell figyelni. Míg a bolt előtt fekvő kutyával nem is kell foglalkoznom, elmegyek mellette. Az erdőbe a kóborkutya el fog szaladni. Az ilyen kutya, amelyik ott áll velem szembe az utca közepén, és mindegy, hogy milyen fajta, és ugat rám, akkor ott jobb vagy elmenni oldalt, vagy a másik oldalt, vagy egy másik utcát választani, mert ő neki a territoriális ösztön, amiről beszéltünk, az igenis, mert be fogja váltani, és hogyha ebből több is van, mert a gazda hanyagul 2-3-at ilyet tartott, és nem jó a kerítés, akkor azok bizony, ha kutya van nálam azért, ha táska van nálam azért, ha gyerek van nálam azért, tehát azok nagy-nagy-nagy baj csinálhatnak. Éppen egy nézőnk írta meg nekünk, hogy a falu, amiben lakik, abban a két legdurvább kutya, akinek már nagyon sok harapási esete volt, kettő Bernie Pastor, akik kiszabadulnak, és gyakorlatilag terrorizálják a környezetüket. Pedig hát a Bernie Pastor az nem egy... Nem arra van kitalálva, viszont ott is ugye bejött neki jó buli, az energiáit le tudja vezetni, a biciklistát, postást meg lehet kergetni. Ha valaki biciklivel megy, akkor szálljon le, és a bicikli legyen a kutya és ő közte. Lassan toljuk el, fordítsuk oda a biciklit, elég jó kis védőpajzs lehet. Ha ilyen helyen járunk, akkor nem baj, hogyha van nálunk valami hangadó eszköz, bármi, ami egy olyan külvilágból érkező effekt, ami félelmet kelthet a kutya számára. Legyen az egy síp, egy durranás, egy kürt, egy gázduda, bármi, amitől ő el tudja magától ijeszteni ezeket az állatokat, és neki is önbizalmat ad, hogy ő nem menekülve, hanem bátran tud ezeken a részeken elmenni.
akár egy olyan szatyor, amiben van egy üres kanna, vagy nem egy marmonkannával mászkálni, de egy üres kanna, amit így megütök és dübög egyet, vagy oda teszem magam elé, mint egy pajzs, és tudom magam védeni, mert ugye sajnos vannak azért olyan területek, ahol ilyen helyzet van, hogy kijárnak, vagy nincs is kerítés, és az önkormányzat sem talált még erre megoldást, mert ha elviszik a kutyákat, akkor egy pár hónap múlva újra lesz, vagy csak egy-két nap múlva. Tehát, hogy sajnos vannak ilyen települések, ilyen helyek, hogyha az nekünk önbizalmat ad, akkor legyen nálunk valami olyan effektes hangadó szerkezet, mondom, gázduda, hangspré, bármi, ami segít. Nagyon jók a paprikasprék, medvét is elijeszti, a biciklivel is jól tudom magam védeni, de ne szaladjunk, lassan közlekedjünk, álljunk meg, mérjük fel a helyzetet, hogy miben vagyunk, várjunk segítségre, ne mozogjunk, lehetőleg ne tegyünk semmi olyat, ami ezeket az ingereket kiváltsa, és nagyobb bajba sodorjuk saját magunkat. Még azt szeretném megkérdezni, amivel kapcsolatban szintén több kérdés érkezett hozzánk, hogy mi a helyzet a bot és a kutya relációjában. Tehát mennyire lehet hatékony az, hogyha egy nagy testű kutya megtámad egy átlagpolgárt, és az felvesz az útszéléről egy botot, és azzal elkezdi püfölni azt az adott kutyát. Megint oda kell visszakanyarodnom, hogy van, aki ügyes, van, aki kevésbé. Van, aki kicsi, van, aki nagy. Többnyire ott fog nyerni a kutya, ahol valamilyen hiányosságot talál és érez. Vagy azért, mert fogyatékkal élő, vagy azért, mert külső szerek behatása alatt van, mondjuk ivott már reggel egy párat, pár kortyot, vagy tényleg esetleg gyerek, idős már. Most egy idős ember még lehajol a botér, még fölveszi a botot, még nagyobb bajt csinál. Ha már vanunk a kezünkbe, és azzal kezdünk el hadonászni, megint kiváltok egy ingert. Nem rossz az, hogyha nagyobb vagyok, nem rossz az, hogyha széttárom a kabátomat, fölrakom a kezemet. Tehát nem mondom, hogy rossz, csak nem mindenkinél. Tehát nem biztos, hogy a sivatagi sóba a kéreg a fejüknek, a kisgyereknek egy ilyen helyzetben hatékony lenne, mert a kutya fejmagasságban lesz neki. És mozog, lenyúl, lehajol, fölvesz. Van, amelyik kutya már rutinból elszalad, ahogyha fölvezek egy, mint ha fölvennék egy kavicsot, hogy nem mész innen. Mert van benne tapasztalata. Ha nincs benne tapasztalata, akkor nyilván nem értem vele semmit. Ezért én mindenkinek azt próbálom javasolni, ami mindenkinek átfogó, és mindenkinek megoldható. Az, hogy nem csinálunk semmit, a nagymama is meg tudja csinálni, a gyerek is meg kell, hogy tudja csinálni. Nagyon aranyosak voltak, osztálykirándulásra mentek el gyerekek, és jött a visszajelzés, miután voltunk náluk kutya-gyerek kommunikációt tartani, hogy megálltak uzsonnázni egy erdélyi patak mellett, egy padoknál, és oda csatlakozott a kutya hozzájuk, és mindegyik megállt az uzsonnával, és nem mozdult, és a kutya nem értette, hogy most ez nem is lehet örülni se, meg nem is, és szépen így eloldalgott, mert nem értette, és nagyon büszke volt a tanárnéni, hogy a gyerekek milyen jól megtanultak, és egymást nézték, hogy hogyan is kell. Szóval, hogy a passzivitás az a kulcs, ami ezeket az ajtókat ügyesen nyitja, hogy ne hergeljük, ne húzzuk túl a húrt, mert csak a bajunk lesz belőle. Köszönöm szépen. Én is köszönöm.